Sziasztok gyerekek, én Cségófa 26 és itt lennénk egy videóban, amiben a Sky PvP 5 MesterMC szerverén cuccokat szeretnék bemutatni nektek. Először is elmegyünk vasisak, vasnadrág és erőpoti. Erre kell eljönni. Lehet egy könnyebb busz is választani. Erre eljövünk. Itt el. És ott van fent a fa tetején a vasisak. Jövünk fel. Ott van egyébként a $20 való méreg, de ez nekünk most nem kell. Vasisak. És itt arra kell figyelni, hogy le ne essetek, googoljatok be. És itt is van a free vasisak. Akkor most elmegyünk free vasnadrágért és $120 kerülő erőpotiért. Na akkor. Ugye itt van a faluban, de egyébként megmutatom a dia sisakot és dia csizmát is, ami $100 kerül ott bent, mindjárt megmutatom, csak előtte elmegyünk erőpotiért és vasnadrágért. De eljövünk itt fel, és ez egyszerűen per bázis 4, és itt található az erőpotion, és nem veszek, mert kevés a pénzem. Na de akkor itt elugrálunk, itt így, nincsen messze, és itt van a free vasnadrág. Akkor most bekajálunk, és akkor mehetünk is tovább. Most megmutatom nektek a $100 kerülő dia sipkát, és $100 kerülő dia csizmát. Sipka, csizma, hasonló, de mégsem ugyanaz. Ami ugyanígy a faluban található, egyébként nagyon sok dolog a faluhoz közel található. És ehhez én lehívok egy kitkezdőt, mert az itt található bent per kitkezdő, és a 2, 3, 5 hétre dobjatok különféle dolgokat. Nem muszáj diacucokat, 2, 3, 5 és 7. És ki fog nyílni, hogyha nem fagy be az egész. És eltűntek a cuccok. De jó. Na akkor mindegy, semmi baj. Akkor ezeket dobjuk rá. 2, 3, de megint eltűnik. 2, 3, 5, és legvégül a 7. És itt ki fog nyílni egy ajtó. Végig jövünk, és itt van $100. Itt free apple, $100 diasipka, diasipka. És ez csak a videó kedvéért itt. És már be is csukódott az ajtó. Látjátok? Na de akkor menjünk is tovább. Menjünk fel spawn, és akkor most megmutatom a free vascsizmát, és ez $800 kerülő OP. $800 kerülő OP ott van fent, magas ugrás kell hozzá, és a free vascsizma pedig itt van lent. Itt. Na és akkor a Levi 100 az engem ölni akar, de az mi? Jó, hogy hátba támadtak. Na, nem baj. Akkor most elmegyünk a $100 kerülő dia melvéthez, amit van nekem. És akkor az lesz a videó utolsó. Ja, meg a gyémánt kardot is meg szeretném mutatni, hogy hol van ingyen. Ez $100 fog kerülni ez a dia, $150 fog kerülni ez a dia melvért. De hogyha nem állna az utamba senki, akkor easybe el tudnék, na mindegy. És akkor mindegy, el lehet jutni egyébként máshol is. Nem fogok ezért itt vigyulálni, csak itt eljövök, így és akkor itt eljövünk. És egyébként ott is van még free vasisak ott fent, de $150 itt található diamelvet. Egyébként $400 diacsizma ott is található lent, de inkább $100 vegyetek, én azt mondom.
Na de akkor itt van a $100, $150 diamelvért, itt leugrunk, itt megint le, sem baj nem lett, és itt van $150 a diamelvért, amire nincsen pénzem, mert per bal $116 van. De meg is nézhetitek a lesz pénzetek, hogy itt $150 található a diamelvért, és igen. És itt valahol azt mondták, van itt titkos blokk, akkor lehet nincs, per spawn, akkor per spawn, és akkor el is megyünk az videó utolsó dolgához, ami nem lesz más, mint az ingyen diakart. Voltam $0, szóval ezt a szerveren majdnem minden megtalálható ingyen. És ott fent hál' Istennek senki nem található. Telugrálunk. Fel. És semmi más nincs dolgunk. Csak itt feljövünk. És itt megtalálhatjuk. Megtalálhatjuk az ingyen diakardot. Na gyerekek, ennyi is lett volna ez a cuccbemutatós videó, ezzel segíteni szerettem volna csak nektek. Ha tetszett a videó, dobj egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Cségó voltam, sziasztok!